Sziasztok srácok, én Ádám vagyok, és a mai epizódban, videóban Tornado Simulator 2-vel terveztem játszani. Nagyon sok hadjára veszem fel a videókat, mert mindig eltörnek valahogy, eltűnnek. Az egyik nem jó, a másik nem jó, szóval az egyikben a hangrögzítő nem jó, utána meg jön az átlagos dolog. Utána én most leült az OBS-re, újra kellett tegyem, megnézik, hogy most jó lesz-e. Hogyha jó lesz, látni fogjátok, hogyha nem, akkor én már mérges leszek, és egy darabig hagyom a videózást. De hogyha látjátok, akkor menni fog még a tartalom, most már nem rendszeresen videók, ritkábban mennek ki, mint shortok. Shortok azért, hogyha 2 naponta kimennek videók, hogyha hetente, de azért tervezek felrakni videókat. Videókat nem olyan gyakran fogok, szóval szóval ez a Tornado Simulator játékkal fogunk játszani. Ez Tornado túlélő. És nagyon nincsen időm, hogyha itt spawnol le a, mit tudom én, hányos tornádó, akkor az baj. És megmutatom, hogy hány óra van. 23 óra 32 perc, szóval bassza meg! Ez nem jó! Ez rohadtul nem jó! És ez pont jó, elmúlt mellettem. Szóval ez egy Tornado Simulatoros játék, és én amint innen kilépek, azt tudom, hogy nekem végem. De, hát, és ilyenkor véged van. Ilyenkor már véged van. Igen. És ilyenkor várhatsz addig, ameddig a tornádó nem fog elmenni. Szóval most 2 hobbikszín kell való tornádó. Tudom, persze nem lett két. De emlék arra. Úristen, lehet ott látni. Na én, és itt például még mindig lehet játszani, csak nem túlélő módban. Például, hogyha jön, amit te nem fogsz tudni, akkor elbújsz. Én most elbújok ide. Hát én már nem akartam volna. Szóval ezt így kell játszani. Jó, kijátszhatsz akármennyiszer. Lerakok majd egy linket a leírásban, ha valaki ki akarja majd próbálni. Nagyon köszönöm szépen amúgy meg a 13 feliratkozót. Lehetséges, hogy 13 feliratkozó lesz, ezt nem tudom, hogy mi volt. Lehetséges, hogy holnapra több lesz. Mert én ezt még máma ki nem rakom, csak akkor veszem fel. Szóval vége is a tornádónak. Ennek az a lényege, hogy játszál, és sokat játszál. És még mindig sokan vagyunk amúgy, meg ahhoz képest, hogy mindjárt éjfél, szóval nagyon. Amúgy meg le vagyok nyűgözve, tényleg, hogy ennyire kedvesek vagytok, hogy 1000-en megnéztétek. 2 sortot, a sajnálomot. Dörög az ég, de jó. Nálunk dörög az ég. Nálatok milyen nap van, írjátok meg a kommentbe. És azt is írjátok meg, létszi, hogy szeretné, hogy melyik Minecraft moddal játszunk. A Broken Script-tel vagy a
Inside the System-mel. Mindkettő egy Minecraft horror mod. Jó, arra van, nem itt. Mindkettő egy Minecraft horror mod. És már elkezd egyből innen elkezdett szívni. Ez egy Minecraft horror mod, de jó, megint elfötös. Miért arra szív? Jó, ez jön egy kört. Szóval... Szóval írjátok meg a kommentbe. Tényleg nagyon köszönöm azokat a kommenteket, amik pozitívak. Úristen. Tényleg nagyon extrémen köszönöm. Amennyire csak lehet, annyiszor tudnám megköszönni. Isten itt legyen mellettünk. Szétrombolja a házat. Na jó van, menjünk vissza. Hú, hogyha ott bújtam volna, akkor... Jaj, ne súrolni fog minket. Ez súrolni fog minket. Ez súrolni fog. De jó. Ez felénk fordult. Ó. Jézus Isten. Ez elfordult felénk. Jaj, a lehető legrosszabb spoton vagyunk. Jó, ez megy el tőlünk most. Ha jól látom. Oké. Úristen. Szóval tényleg nagyon köszönöm a sok-sok feliratkozót. Nagyon sokszor próbáltam meg. Ezen a napon csak forgattam. Mi történt? És nem sikerült. Mi történt, hogy sok életet csövőztem. Szóval ne dudáljál már. Szóval annyira köszönöm, amennyire csak lehet. Én tényleg el vagyok hájulva. A lehető legjobban el vagyok hájulva. Nagyon köszönöm szépen. Minecraftot próbáltam, ezeket is nagyon nehéz lesz. Hát, csak különben nem megy ki, legalább várni kell 3 hetet. Itt vagyok, én már egyből meg is célzom amúgy ezt a nagy tornyot. Ja, meg egy kocsi. Ez jó lesz most. Ez most jó lesz. Na várjuk meg, ameddig a tornádó lesz van. Remélem nem itt. Takarodjunk innen. Jobb lesz, hogyha minél hamarabb. Menjél már! Beakadtunk egymásba. Menjél. Fordulj meg, azt a kurva életbe. Fordulj meg, és elfötös megint. Jézus Isten, fordulj meg, menjél már. Ne szállj ki, menjél vissza, üljél be. Menjél vissza, menjél. Én itt már szálltok ki. Ó, az elég mellettem. Én itt már csak kiszállok nekem. Annyi. Pontosan épületnél vagyok. Úristen. Jó, ez meredek. Isten, itt vagyok épületben. Jó, itt a legbiztonságosabb. Jézus Máriám, Úristen.
Ezek ki vannak törve mindegyiket, mert itt a legbiztonságosabb nekem. Jézus Isten! Hát itt akkor át fog szakadni az ég. Na, itt is tornádó lesz, meg itt is. Jézus Isten! Alig látok amúgy meg valamit fel. Jaj ne! Jaj ne! Szerintem még mindig... Kelj. Jaj, ne. Hallod, Paul most megy ki. Menj már el. Hallod, most megpuszírod a falat? Ne puszírkozz már a fallal. Jézus Isten, itt van mellettem. És most, hogyha... Én most... Már nem sok maradt. Ez para volt. Itt voltam végig, én itt voltam bent, itt nem volt, abszolút nem volt, még nem is szívott ki, és amúgy ez meg is sérült. Jézus Isten, hányan élték azt túl? Hát, mikor kapok én ilyen fényt? Szerintem most legyen már Subaru. Subaruba az egy jó dolog. Majd megnézem ez a videó után radart, mert nagyon dörög az ég. Majd csak talán. Jó, oké. Hamburg. Hát ő sem fogja. City. Ja, ezt gondolom a régebbi város. Ah. Mennyire emlékszem ezekre. Mi ez az Annáról? Ezzel lehet Jaj, nem, itt van. Hallod, menjél bele. Ne, takarodjál innen. Menjél, Ádám. Ez durván növekszik. Ott van egy szabad kocsi. Ez egy F4-es. Szerencsére elhajt mellettem. Betörtem a falat? Menj. Tudom, hogy erre van a tornádó, de én itt lefordulok. Baszki, ez erejű! Fordulj meg, és tolas. És menj. Ah! Jaj. Spotter! Jó, ezt elkerüljük az útját. Ne, és itt sem időnk. Jó, abba a kis kuckóba bemegyünk. Nincs se. Menjél. Amúgy meg be kéne. Tudom, hogy merre megy, szóval le tudom rakni még mielőtt odaér a tornádó. Szóval ez az útja. Itt. Pontosan itt. Kettes. Tedd le oda. Nem mondott, hogy irányt váltott az a rohadt. Ne. Nem tudom felvenni. Hát ezt megszívtam. Na jó van. Menjünk vissza. Nagyon hülye telefon. Mindig pittyog. Jó, vége.
Úristen, ürül lenne. Na jó, ez durva ez a játék. Még játszunk még néhány kört, így egy 15 percet. Vagy még. Ha 3 kör volt 15 perc, akkor még játszunk még 9 kört. Szóval még játszunk még 2 kört. 2-3 6 kört. És én szerintem abba hagyom, mivel ezt pontosan kiterveztem, úgy gondoljátok, nem tudom. Én még 6 körre van kedvem, és utána még megvágom ezt a videót, és majd valamit csinálok. Na, szerintem kiteszem ezt még este, nem muszáj. Remélem lenémítottátok, mivel Hamburg, Old Town, Police Station, úristen, de hold, Le Hotel. Kocsi, enyém a kocsi, jó, enyém a kocsi. Ez nagyon nagy dörg. Jaj, ne takarodjunk. F5! És pont felé tart! Menj. Gyorsan menj. Krisztus panír. Ne! A basszus! Az élet ott van egy lyuk. Na jó van, oda megyünk. Jaj, ez elmegy mellettem. Hú, azt hittem, hogy az elmegy mellettem, mert akkor végén van. Jaj. Ez elindult felé. Nem. Gyerünk, menj be. Hú, kell itt bemenni. Jó, itt, bent vagyok most már. Medkit. Van itt egy csomó medkitem. És mennyi medkitem? Medkit. 3-as. Med. Oké. Medkit. Értette. Vettem a fonalat. Úristen. Srácok. Ez durva volt. De örülni, hogyha oda bemenni. Wow. Menni. Gyere ide. Itt szépen ide bemegyünk, de ne adatolja már. De még ide beszeretnék menni. Elengedett a vihar. Oké, jó. 5 perces egy játék, akkor még megyünk 2 kört. Fél órák videózok. Factory map. Ez itt micsoda? Itt vagyunk a gyáron. Isten, mekkora szívás lenne, hogyha én itt bújok el, nincs vita. Mekkora szívás lenne, hogyha itt spawnolna le. Jó.
elfött már megint. Megyek erre. Én egyből bemerészkedek a veszélybe. Jézus Isten, menj. Csak ne szívbe, csak ne szívbe, csak ne szívbe, csak ne. Jó, itt át fog menni. Jó, ezen a izén át fog itt menni. Jézus Isten, Jézus Isten. Ez baj. Elindult. Jaj, ne, kiszívta a csávót. Maradj, fedezi. Kiszívott engem a poli. Ó, fél HP. Jézus Isten. Jesus Christ. Én még itt elbújok, mert még itt lehet. Jézus Isten. Én megint veszélybe akarok leselkedni. Szóval abba a házba ott, szóval itt ugye itt lesz. Ugye itt már nincsen ház, szóval muszáj vagyok oda bemenni. Szóval, és ez egy kicsi shelter a tornádónak. Már mindjárt kipusztul, de megyek közelebb. Kamionnal megyek közelebbre. Na jó van, szerintem ennek a videónak most itt véget ért. Tudom, azt mondtam, hogy néhány kör, de hát egyszerűen amúgy már mindenki ki is lépett. Megnézzük, hogy működik-e amúgy meg. 23:53 van, már mindjárt éjfél, ekkor veszem fel ezt a videót. Hát, sziasztok!